És akkor elkezdenénk a műsort, de először hálát adunk a Jóistennek, hogy ilyen szép idő lett, hogy nem esik, hanem erőlködik egy kicsit a napocska. Úgyhogy mi meg szeretnénk önöket szórakoztatni. Bízom benne, hogy ha ismerik a nótákat, akkor besegítenek, mert egy kicsit lámpalázas vagyok. Szép jó napot kívánok kedves minnyájunknak! Azt szeretném elmondani tisztelt közönségnek, hogy elsősorban köszönjük a jó Istennek, hogy ilyen szép napon lehetünk együtt. Szeretnénk több műfajt önöknek bemutatni, mivel több generáció vesz részt ezen a rendezvényen, úgyhogy úgy próbáltunk kedveskedni önöknek, hogy mindenféle műfaj képviseltesse magát a mi műsorunkon. Tehát lesz magyar nóta, lesz operett, lesz tánczene, és egy musical-el fogok zárni. Kérem, fogadják szeretettel az első részben a magyar nótát. Egy duettel kezdünk, amit mindannyian ismernek, úgyhogy kérném szépen, hogy nótázzanak velünk, és érezzék nagyon jól magukat.
szépen köszönöm. Következik énekes kollégám, Süi Károly, szintén gyönyörű magyar nótákkal. Kérem, énekeljenek vele. Hát ismét kijöttünk, és szeretném megkérdezni, hogy mivel, hogy őszülő a programnak a neve, meg szeretném kérdezni önöket, hogy le lehet-e ülni? Le? Köszönöm szépen! Befogom a lovam, a zöldre festett kis kocsimban. Elviszem
elviszem a búzát, elviszem a búzát, a jászberényi gőzmalomba. Megkérem a lisztes holnát, törje meg a búzámat. Mégis más lenni, úgyis más lenni, oda-haza a babámat. Megkérem a lisztes holnát, törje meg a búzámat. Mégis más lenni, úgyis más lenni, oda-haza a babámat. Fekete cserepes, a jászberényi bíróháza. Sírva sétál benne, sírva sétál benne, a jászberényi bírólánya. Minden lánynak van babája, mivel mulat a csárdában. Sejj csak az enyém, sejj csak az enyém, hervad el a szobájában. Minden lánynak van babája, mivel mulat a csárdában. Sejj csak az enyém, hervad el a szobájában. Áll a malom, áll a vitulája, barna kislány, mit főz vacsorára? Alka frigás, de még gondolája, estére vár a rózsám vacsorára. Alka frigás, de még gondolája, estére vár a rózsám vacsorára. Brigás, de mi gondolája, estére várom a rózsám vacsorára. Halva brigás, de mi gondolája, estére várom a rózsám vacsorára. Egy pici, remélem, hogy jön Otika. Sorrendet váltunk. Jön? Akkor nem váltunk sorrendet. Gyere, Otika! Hát ezért késett, mert átöltözött. Szép jó napot kívánok! Újra itt vagyok. Kérem, fogadják szeretettel arra való tekintettel, amit műsorkezdéskor mondtam önöknek, a nagy érdemű tisztelt közönségnek, hogy minden műfajt felsorakoztatunk a mai napon, ezen a szép napsütéses napon. Most következzenek a táncdalok. Mehet, igen. Van egy kicsi házikó, semmit nem feled a szín, de a boldog
házikó. Szépen felidéztük az ifjú korunkat. Most következzen egy kedvenc slágerem, de szerintem mindannyiunké, és most nagyon aktuális sajnos a világban, ami történik, és bízunk benne, hogy egyszer csak az emberiség arra ráébred, hogy ez így nem mehet tovább, mert azon a földön, ahol élünk, vigyázniunk kellene mindenre, állatokra, növényekre, és sajnos ezt a földet mi kisajátítottuk magunknak. Ezért következtek a természeti katasztrófák sorozata, és még ki tudja, hogy mi jön. És most kérem, énekeljék velem együtt magyar nyelven Louis Armstrong számát, milyen szép ez a föld, vagyis Wonderful World angolul. Mehet a dal, köszönöm. Szintén önök által ismert fiatalságunk emlékét idézve egy Kovács Kati dal,
ami pont a mai naphoz illő, hiszen végre kisütött a nap. Kérem, énekeljenek velem, jöhet a dal. Évek egyik legismertebb neoton dala, úgyhogy aki szeret táncolni, fiatal, idős, perdüljön táncra. Következhet. Szép, nincs az árnyékunk, egyszer csak összeér.
Köszönöm szépen. Most egy olyan neotondal következik ismét, amit kevésbé ismer a magyar közönség. Cseplegi Éva művésznő is nagyon ritkán énekli, én őt személyesen ismerem, és valahogy ez a dal ugye el lett felejtve, és én úgy érzem, hogy ezt vissza kell hozni a közönségnek, mert egy nagyon vidám nyárias dal, igaz, hogy már nyár végén vagyunk, és azt szeretném róla elmondani érdekességként, hogy a Neoton Familia kint volt egy nemzetközi Coca-Cola fesztiválon, és nem is született ennek a könnyű zene számnak magyar szövege, csak angol szövege volt, és ezzel nyerte meg a Neoton Familia ezt a nemzetközi Coca-Cola versenyt. Ez egy ilyen nagyon-nagyon erős diszkószám, úgyhogy ne ijedjenek meg, akik ugye nem ismerik. Jöhet. Szépen köszönöm, és most véget ért a tánczene műfaja, most következnek az operettek. Jaj, bocsánat, még előtte egy kedvesség önöknek, hiszen nem régen volt augusztus 20-a, és Károllyal úgy gondoltuk, hogy legyenek hazafias, értékes magyar dalok is. Ez a föld a hazám, éneklik. Énekestársam, előadó művész Sűi Károly. Fogadják szeretettel. Mivel Ottilia már énekelt a földről, a szép földről, a zöld fűről, én is szeretnék egy hazafias dalt
ami Mezőt úrnak is küldöm, a Mezőt úr közönségnek. Szépen. Én nagyon hálás vagyok azért, hogy meghívott a közösségi ház újra ide. Amikor legutoljára itt voltam, akkor Mankóval jöttem fel a színpadra, illetve Mankóval mentem le. Hát ennyi változás van, hogy néha sajnos a lábam véget le kell ülni, nehéz az állás, de a következő dalon úgy érzem, hogy fel kell állni, mert szerintem a magyaroknak ez a legszebb éneke. Fogadják nagy szeretettel Bang Bangból a Bang dalát.
Nagyon szépen köszönöm. És a harmadik dal, a helycigány, ez is majdnem, hogy rólam szól, hogy egyszer volt fenn is, egyszer volt lenn is, és hát a véncigány arról szól, hogy amikor már nem volt munkája, akkor benézett az utcáról az étterembe, ahol a cigányzene szólt, illetve mulattak az emberek, és amikor itt jártam Petrocki Csaba barátom egy műsort készített, és nem bírtam felmenni a színpadra, de elénekeltem a helycigányt. Tudjátok ti bent, hogy idekint mi fáj? Hely voltam egyszer én is büszke pál király. Nótámat én is százszor elhúzattam, százszor annyi bankót adtam, mint amennyi jár. Ne olyan nagyon fel, oda bent, mert olyan úr már én is voltam annyi szent. Meg aztán kinézhetne a jövőbe, aki lent van egyelőre, lehet az még fent. Hely, cigány, húzd a nótám, száz felé szakadjon a hó. Gyere ide, hely, cigány, húzd, ne sajnál. Köszönjük szépen! Lehet, hogy te is kell lesz, Otika, a következő számhoz. Ja, nem még, először iszunk egyet, jó? Mindenki szomjas? Jó, akkor egy kicsit szüretelünk, megillik a bort, és utána
poharazgatunk, jó? A kulacson kotyogos, kotyogos, hely a gégén iszamos, csuszamos, a járásom kopogos, kopogos, a cifrázom ropogós, ropogós, a kulacson kotyogos, kotyogos, hely a gégén iszamos, csuszamos, a járásom kopogos, kopogos, hely a cifrázom ropogós. Borban az igazság, borban a vigasz, borban a felejtés, borban a tavasz, illatos a nem. Mint kiesmező, és már a benne gyöngyöző. Borban az igazság, borban a vigasz, borban a felejtés, borban a tavasz, borban él az élet, benne messze széle, minden váratunk, rajt hányunk. A kulacson kotyogos, kotyogos, hely a kégé, iszamos, csuszamos, a járásom kopogos, ropogós, ropogós, a kulacson kotyogós, kotyogós, hely a gégén iszamos, csuszamos, a járásom kopogós, kopogós, hely a kicsitáló ropogós. Borban az igazság, borban a vigasz, borban a felejtés, borban a tavasz, illatos a medve, mint kiesmező, és már a benne gyöngyöző. Borban az igazság, borban a vigasz, borban a felejtés, borban a tavasz, ezt a nótát, köszönöm szépen, kedves egészségükre, nekem is. A következő dalt szerintem senki nem ismeri. Ismerjük? De melyik lesz az? Melyik lesz az? Akkor hagyd szóljon a zene is, megtudjuk. Cicázzunk egyet, na, segítek! Hányszor mondtam már magamnak, nézd, ezt nem szabad, hagyd a nőket, abba már, miért vagy oly szamár? Mit törőzte azzal, hogy száz lány szív megszakad, megvigasztalódnak ők, nem hallnak bele, hogy mit szólnak majd a nők, mit törőz vele? S újra jöttem csak egy még, és a szívem új fent ég. Cica, eszem azt a csöpp kiszád, nélküled még a mennyország is fád. Nem menjek egyedül oda, ne hagylak el, nem én soha. Jaj, cica, eszem azt a csöpp kiszád, nélküled még a mennyország. Hányszor mondtam már magamnak, most meg házasodsz, ezzel minden rendbe jő, majd vigyázz a nő. Hogyha látsz egy szoknyát, attól meg ne szavarodj, mind a mellett esemen, jaj, meg ós regem, egész asszony regement, jár szívem. Nélküled
született, már nincs elég időnk, hát szület után lesz az esküvőnk. Szózatáin majd Nászútra megyünk, és hegyen-völgyünk boldogok leszünk. Hogy oda viszlek téged, cicám, ahol csak ezt húzza a cigány. Jaj, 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 tényi bábos, a Zsíj Károly mindig oda jár. Az asztalon egy nagyot kocogok, és száz icebort ide hozatok. De mivel nehezek a forrak, elünk az egész csájna forrak. Ide! És most mindenki. Téli bágos, hortobágyon, egy kis kortakot magad. Én a jogot úgy imádom, hát ott érzem jól magam. Keresett engem a családom, sohasem értéket a dínom dánom. Téli bágos, hortobágyon, én te pálik húzatom. Szépen köszönjük. És most húzzuk csak kivilágos pillanatig. Nem hagyjuk ebbe a hajnalig. Ki a legény a csárdában? Magam vagyok, akire össze-vissza csókolom, jaj, jaj, jaj. Húzza csak ki világos virradatig, húzd még a színemben is hajnaladig. Igen, felejtem a csalfagokat, húzzat, húzzat az illódám. Húzza csak ki világos virradatig, az én nótám. Ajjajjajj, húzzat, húzzat, kivillágos,
köszönjük, hogy itt lehettünk. Köszönöm, és én még egy meglepetéssel készültem. Engem is meglepett. Igen, hogy egy műfaj nem hangzott el a mai nap folyamán. Ez a musical műfaja, és azt gondoltam, hogy ugye volt nóta, volt operett, volt tánczene, és nem maradjon ki a musical sem. Egy olyan dalt választottam, aminek hatalmas művészi értéke és jelentősége van, hiszen sajnos elhunyt színész, énekes kollégánk játszotta a főszerepet Valahol Európában című musicalben. A zene az kell, ami a zene szeretetéről szól. Ezért gondoltam, hogy zárásképpen ezzel köszönnénk el önöktől. Színész, musical énekes neve Kaszás Attila, nyugodjon békében.